létezik. Hozzá... Van ez a hőségkedvezmény. Ott is neked mondhatom? Nekem is mondhatod, de ott is az süket, mint az állat. Ott is! Yeah. Van egy probléma a hőségkedvezménnyel. No. Nem jön át a discount modellben az 5%. Az látszódik egyszer a discount modell oszlopban. Még van egy új oszlop, a loyalty discount, meg ott is. A loyalty discountban. És eddig működött, de most egy tegnapi rendelésem. Milyen diszkó? Tedd le azt a szart! Hát, hogyha volt rajta eredetileg 10% kedvezmény, és mondjuk még hűségkedvezmény, meg az, hogy 5% ezzel jelöljük, hogy ő a hűségkedvezményben részt vett, vagy hát azzal kapja. Ha meg csak 5% jogosult, akkor mind a két helyre 5% jön. P. Nincs az buzi. De mit a számítani? Mi a faszom volt ez? Kész teljesen szépen, hogy baszódnom is. Mit röhögsz már megint? Azt mondjad, mit röhögsz? Vagy what the fuck is the squading? Kiderült sportszert jártunk. Magyarul beszéljen, nem tudunk angolul. Az olyan híres fickó, az olimpiát jártam minden. Te ki vagy? Egy karcsi Ez ilyen feng shui szerű? Ne zsínnyegjetek. 6-ból 2 meg 1. 6-ból 2 meg 1. Zárójelben van a 2 meg 1. Akkor te nem vagy ilyen irodalomszakos, mi? Ne. És minek ez a sok monitor előtted? Azt mondd már el. Hát így világítson a képembe. Még mögötted is van egy monitor, azon mit szoktál nézni? A hátamat. Nem mutat semmit, fekete. Hát nem most sleep módban van. És ez az Asus? Fordítsd már ide, hagyd nézzük meg. Mi a faszt érdekel, csak vicceltem, most ne Most már fordítsd már itt van. ide. Tessék. Fejjel lefelé is fel tud venni. Ezek az emberek már akkor is felvesznek, nézze. Na, csendet, rendet, fegyelmet, ez munkahely. Jaj, Marci. Aj, levelem jött, kus.